10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Köszönöm a kedves nézőket a HFC a következő fordulójánál. Én Gál Miklós vagyok, operatőrtársam pedig Létai Attila lesz. Hát most egy olyan helyszínre elkezdett az egész liga, mi eléggé szakatlan lett a nézőknek. Machwerkben vagyunk, a Németországban 1969-ben, ami még pontosabban az NDK-ban, mivel ugye erről azt lehet tudni egy pici történelemóra, hogy Németország második világháború után ketté szakadt, kétharmadét a szövetségesek birtokolnak, illetve egyharmadét szovjet fennhatóság alatt. És hát most a szovjet fennhatóságú terület alatt vagyunk. Egy 18 km hosszú közúton, ladákkal. Beszéltem a ligavezetővel, és én ezt olyan nem tartottam jó ötletnek, mikor ez így belekerült. De hát ők azt mondták, hogy nem lesz semmi baj, majd meg lesz oldva. Közben a fiúk itt már bulit csinálják. És én is indulok, szóval úgy fogok kommentálni, elindulok a futamon. Ez igazából azt eredményezheti, hogy néha nem tudom mit beszélek, nem tudok minden csatát közvetíteni, de úgy volt, hogy lesz kommentátor társam is, de hát elszállt ez a lehetőség. Most igen, volt egy kiírásom, látták a nézők a elnézést, de egyszerűen katasztrófa, hogy mennek a felvezetőkörön. Nem látszik? Oké. Tudom, hogy chat stop van, de ezt ki kellett írnom, így most megszaktam a chat stopot. Többé ilyen nem lesz. És nagyban így megyek a többiek mögött, szóval mindenki akar, felgurulnak páran, meg így el van mindenki, szóval minden autó megtalálható, VFTS-től kezdve a Samaráig, persze Ladában. Illetve van egy nagy visszatérünk is, Magyarósi Dániel, aki határozatlan időre abba hagyta a szimulátorozást, de most megjött újra a kedve és visszatért. És most állítólag elmondása szerint a szimulátorra most több időt fog fordítani, így láthatjuk akár a következő versenyeken is ebbe a ligába. Szerencsére a következő verseny rövidebb pályán lesz, de ennél többet nem akarok elmondani róla, legyen az mindenkinek meglepetés. Valószínűleg nem fog beszélni a kvali alatt, szóval egy ilyen néma kvalit láthatnak a nézők majd így félig. Mivel itt a felvezetőkörben beszélek, a gyerek fönnakadt, nagyszerű, szóval itt beszélek, de amúgy nem tudok koncentrálni sajnos, hogyha beszélek, aztán útolva leszek úgymond. Ha rám kapcsol az operatőr, Attila, most a 7. helyen vagyok, akkor egy kis pályamutatást tudok végezni, de este viszem az itt túlzásba, mert annyira nem ismerem a pályát, nem tudtam annyit készülni rá. Aztán nagyon nehéz a pálya, szóval nem ladákra van kitalálva. Annyit tudok mondani, hogy én hogy megyek ezen a pályán. Meg ugye a ladának van egy ilyen érdekes kis tulajdonsága, hogyha nagyon gyorsan visszavált az ember, akkor a hátulja meg tud indulni. Szóval úgy kell váltani, hogy fék, padlófék, és hogyha 90 fokot zár be a mutató a kilométer-órán, akkor lehet visszaváltani. Ekkor a legstabilabb az autó, viszont ekkor a leglassabb is, mivel elég nagy fékezés ez, és akkor meg kell gondolni ezt a mutatványt, mikor végezzük. Hát én nagyjából mindig. De ez persze embertől függ. És illetve 3 körös lesz a futam, mivel nagyon hosszú a pálya, 18 km hosszú. Én elneveztem Mini Nordschleife-nak. Nordschleife hosszabb, kb. 6 km-rel,
Viszont Ladákra ez a pálya, annyira én végig menni. Igen, és itt az egyik hosszú egyenes, ami külön szót érdemel, mivel itt akár 200 fölött is lehet menni. A nézők láthatják, hogy én 189-szel megyek, pontosan, néha lassabban. Hát ez azért van, mert egy az, hogy nem akartam túlzósan fölvenni az áttételt, mivel lassabb leszek a rövidebb szakaszokon, meg stabilabb az autó kisebb sebességnél. Szóval nekem nem kell, hogy hívják. Ez azért kemény volt. Nekem nem kell 200 km/h az én esekben, 180-nal sokkal stabilabb az autó is. Ez a lényeg. Egy jobb kanyar, 3-asba. Nem jön ismerem a pályát, az a probléma, szóval nem mindig tudok pontcsapatokat mondani. Olyan, mintha ismerném a pályát, de nem. Ez tudom, hogy itt egy éles balkanyar van. És itt érkezünk rá a kavicsos részre, illetve középen erre a... nem tudom milyen színnek mondanám, ez mondjuk legyen szürke színű valamire, azért nekem figurgós akar lenni. Ha beton akar lenni, akkor gáz, ha nem, akkor meg nem tudom. Vissza 4-esbe, ez egy becsapós kanyar. Miket fogok meg. Ez egy becsapós kanyar, mivel úgy tűnhet, minthogyha nagyon elfordulna, szóval eléggé elfordul jobbra. Szóval eléggé elfordul jobbra, de mégse. Szóval ez a megtévesztés benne, hogy a kanyar kb. 50 vagy 60 fokba fordulhat el, és azért a 3-as visszaváltás, meg a padlófék azért nagyon sok az autónak, szóval annyira belassul, hogy akár hátulról el is találhatják az ott illetőt. Illetve még annyi, hogyha netán arra kerülne, hogy kiütnék valakit, vagy engem ütnének ki, nem lesz az az ordibálás, meg káromkodás, mivel egy az délőadás, 2 meg nem ér meg ennyit szerintem. De nem fogok örülni, szóval nem fogom értékelni, azt mondom. Az biztos. Na, ezt rontottam most el. Kösz Dominik, de nem kell a setupod, van sajátom. Általában egy Ladának a nézőknek mondom, aki jönne, vagy aki már régebb óta itt van, hogy általában egy ilyen 24 fokos kormányzár tökéletes. Szóval nem kell annyit sokat várni. A 30-asról biztos, hogy sokkal jobb lesz, hogyha levesztek a kormányzárat, mivel nem fog annyira hamar kitörni az autó hátulja. És sokkal jobban irányítható vagy koordinálható, ahogy tetszik. Gázfékjáték, azt mondom, hogy egy a fékezésnél van gond, egy a fékezésnél van gond, illetve a visszaváltásoknál. A gázadásoknál nem akkora a nyomatékszerűség, és nem pörög ki az autó hátulja. Meg nincs akkora erő a hátsó tengelyem, szóval simán meg lehet ezt így oldani. Bár azért kigyorsításnál vigyázni kell, mert hogyha magasabb fordulatszám tartományban van a mutató, akkor bizony! Ez is 2 centi múlott. Szóval akkor bizony kipöröghet elég rendesen. Szóval most csendben maradok, illetve nem maradok sem, mert még van pár kanyar hátra. Akkor most fog jönni a némaság, mivel koncentrálni fogok, és akkor fogok megszólni, hogy nagyot mentenék, illetve elrontanám, vagy közel van valami. Ez meg egy becsapós kanyar itt, ez itt nagyon becsapós kanyar, mert verseny érdekes lesz. Szóval nem voltam nagy ladás, bevallom, szóval nekem ez így elég nehéz az ladát irányítani. Nem is. Szóval most kezdem meg elsőként, igen, valószínűleg elsőként most kezdem meg a körömet. Sok szerencsét mindenkinek, én ennyi voltam, időmény után leszek, viszlát!
Annyit hozzátennék, ezzel egy biztonsági kört megyek. Szóval semmit nem fog kockáztatni. De még annyit szeretnék mondani, hogy ez a nézőt nem tetszik szerintem ez, hogy én most így vezetek és nem kommentelek, nem mondok semmit. Én erre azt mondom, hogy Tajti Zoltán, aki most sajnos nem tud itt lenni, jövő héten itt lesz, és hogyha megint indulnék, akkor ő fogja lekommentálni ezeket a futamokat. Most sajnos ez így jött össze. Így elnézést kérek a nézőktől, hogy most ezt így... Tajti Zoltán tudomásunk szerint betegeskedik, eltölte a lábát, így a rokonjai meglátogatták, és emiatt nem tudott itt lenni. Igen. Sárga zászló volt egy pillanatra, csak azt ne könyörgöm, még azt kéne, hogy feltartsanak. Sárga zászló az a Magyarósi miatt volt, mert elrontotta a körét és felment a dombra. Aha! Amúgy Attila, még annyit szeretnék kérni tőled, hogy mondanád, hogy körülbelül mennyire vannak előttem? Hogy satsz per kb. Most elrontottam ezt a kanyart. Amit mondtam, biztonsági kört megyek, semmi szükség nincs, hogy elrontsam, kipördüljek. Így a kvali elsőre nem is nagyon pályázok. Elég nekem akár az utolsó hely is. Ez persze mondjuk hülyeség lenne részemről, de én most úgy gondolom, hogy nem felesleges annyira nyomni neki. Közben utolértem egy versenyzőt, méghozzá Bársoly Mátét, ha jól látom. Ő van előttem egy picit. Most következik az ellenes rész, ha jól tudom, igen. Igen, Bársoly Máté van előttem. Jó lenne, ha majd lehúzódna, de... Nincs körbe, igen, azért mondom, hogy... Remélem figyel. Elvenni a gáz. Nekem ez egyetlen kört lehet menni, egyszerűen nem elég a pálya több körre. Annyira hosszú. Itt is. Itt is egy picit el kell venni, nagyon könnyen instabilá változott, és itt az egyik legnehezebb kanyar. Most szerintem sikeres teljesítettem, de nagyon nagy kontroll kell ehhez, mert ez egyik leginstabilabb kanyar ezen a pályán. Ott van előttem már, nem valószínű, hogy fogom érni. Ja igen, lehet nyomni, jó, itt is buktam egy másodperc körülbelül. Na igen, és itt egy nehéz rész. A zúzott kő csúszik, az biztos, szóval a zúzott kőnél de vigyázni kell. A verseny az egy nagyon létfontosságú rész lesz, én azt mondom, mert ez a rész, mint a brutál, úgy csúszik, és nem lehet megfogni az autót, ha elindul, csak nagyon nehezen. Itt a becsapós kanyar jön. Bársoly Máté előttem, nem látja, az a baj, a fényszórót, hiába vigdogok neki. Többen vannak, de jó, ki van még előttem? Pont nem látom a némtegét. Hajdú Varga, ajjajjajjajjajjajjajjajjaj. Pont rosszul fogom utolérni őket, és Vargának problémái vannak. Remélem lát engem. Varga! Köszönöm, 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 köszönöm. El is rontotta. Hajdú Ákos belépett. Egy nem új versenyző, elnézést. Késett egy picit, de már itt van.
ő kört nem fog tudni már menni, az biztos. Bársai Máté nem látja, hogy villogok szerintem. Hát az időmérőből még 29 másodperc. 29 másodperc pontosan. Bársai Máté nem hajlandó lehúzódni. Ez sajnálatos dolog. Viszont elrontottam ezt a kanyart. Hops. Hát Magyarós Dániel úgy látszott megint hibázott, úgyhogy megint a pályán kívül van. Aj, Máté, ajjaj. Nagyon rossz helyen értem utal. A lámpám nincs bekapcsolva, jó van. Megnéztem. Ez most veszítettem. Ez a kör nem lesz jobb, mint 8-18, ami biztos jobb. Sőt, te 8-30 lesz. De ez biztonságkör megmondtam, szóval... Egy körtől én nem várok sokat. Így elnéztem ezt a kanyar, de sikeresen bevettem. Bársai Máté mögöttem viszont az elkapta. Szóval ezt mondom, hogy ráfékezik a huplira, és pörög az autó. És az ilyet általában nem lehet megfogni, mivel ha egy bizonyos tengelyen átfordul az autó, onnantól most már a fizika uralkodik. Gondolok itt a lendület megmaradásra, illetve a lendület megmaradásra főleg, mert magára a lendületre. Meg ez a bizonyos, erről pont nem jut eszembe az neve, na mindegy, felesleges itt beszélni. Egy becsapós kanyar ez is, itt szinte padlógázzal lehet menni, de vigyázni kell, nagyon vigyázni kell, és most jön a legszivatósabb kanyar, én ezt úgy érzem. Aha, igen. Brutál ez a kanyar, ez nagyon brutál ez a kanyar. Elveszem a gázt, óvatosan, nagyon óvatosan. Jó. Ahhoz képest az nem is lesz rossz kör, hoppá, ez nem is lesz rossz kör. 8 perc, 10 körül. Nem, 8 perc, 11, 12, 2. Szóval 8 perc, 12, 2 átveszem a vezetést. Igen. És akkor nézzük a többieket, és nem látom, hogy ki van köröm mögöttem, mert... ez az nem spektátor mód hátránya. Magyarul Dani a második helyen elment virágot keresni, vagy nem tudom, de nagyon kemény, amit csinál. Ralizik egyet. Ő most van, ahogy hívják végén. És közben nem Bársony, elnézést. Krisztián. Milyen Krisztián? Boró Krisztián elrontja. Megzavartam a Rósinak ott a bóklászása, de sajnos ez már 19 másodperccel ezelőtt volt. Igen, hát akkor szedte Mogyi a csigákat a vacsorához, úgyhogy... Igen, pontosan. És Szabó Pepe a második 8.45-103-mal valószínűleg hibázhatott. Ez egy nagyon nehéz pálya, és itt bőven lehet hibázni. Ugratott egy hatalmas. Most ugratott is egyet, csak ugye a biztonság kedvéért. Kíváncsi leszek nagyon ezekre, ahogy hívják rá. Tirpák Ferenc kezden lesz bemelegítő edzés, természetesen lesz warm-up, 5 perc, ott meg lehet beszélni mindent, be lehet állítani mindent. Az biztos, hogy a 3 kör és az üzemanyagot fel kell venni, közben Kotenz Dani átveszi a másodiket 8.44.25-tel, Hajdú Ákos közben feljött. Bab Dominik a negyedik helyre be 8.54.469-el valószínűleg hibázhatott. Hajdú Ákos még lefele megy a szerveren, ami nem egészséges, mivel beakaszthatja az éppen úton lévőket, illetve az operatőrnek a képét is. Nézhetünk itt minden különböző, és hoppá, Krost is István a 6. helyen most fogja befejezni a körét. Égő lámpával. 8.59, 5.87, illetve
Ben Carroll 813-000. Ezzel ő a második, 7 tizedre tőlem. Az szép. Többieket próbálom megkeresni. Varga Dominik nem fog kört menni, ő elrontotta. Boró Krisztián most már a pálya utolsó szakaszába, a 10. helyen kapcsoljunk rá. Most jön ott a macskaköves résznél. És most jön egy érdekes kanyar. Nagyon elveszi a gáz, de valószínűleg... jól látom, billentyűzettel megy? Igen, billentyűzettel megy Boró Krisztián. Pap Dominik kérdezi, mi van, ha végigmentem? Hát... már elnézést, ez egy elég amatőr kérdés. És nem foglalkoznak a fiúkról, és chat stop van, szóval... bátran írogatnak. Lehet én is meg leszek büntetve a verseny végén, de én igazából nem a helyezéseket még. Boró Krisztián megforog, valószínűleg direkt forgott meg, vagy nem tudom. Nagyon úgy tűnt, mintha berángatta volna az autót, de lehet, hogy ez csak a billentyűzet átka. Boró Krisztián nem biztos, hogy olyan jó idővel fog szerepelni. De a harmadik, hoppá, ez a megforgással is. 8.37, 7.65 és... nézzünk hátrébb. Magyarósi Dániel 8. helyen most fogja befejezni a körét. Ez valószínűleg 9 percen kívüli idő lesz, én úgy vélem. Mivel elég sok helyen járt már. Nem. Most kezdi meg. Hát akkor nem ért végig. Nem ért végig. Ladász Szabé mindenhol jár. Se Bársony Máté, se Varga Dominik nem ment kört. Ahogy Hajdú Varga se. Hajdú Gábor se, Bózsvári Bence a 15. helyen megy kört. Hát... és írják néhányan, hogy belaggolnak a célgyenesbe. Hát ez nem a szerver hibája. Erre azt tudom mondani. Amit ők lagnak hisznek, az viszont az meg akadás. És nálam ez akkor jelentkezik, hogyha a lámpát kapcsolgatják. És azért azt mondja Tirpák Ferenc, hogy azért dobja el ő szerint az embereket. Hát nincs meg a pálya nekik. Hát azért picit gáz lenne, hogyha Hajdú Ákosnak, ha jól tudom, neki nem lenne meg a pálya, mindjárt megnézem. Igen, Hajdú Ákos. Bózsvári elég szépen megy, szóval nem látom, hogy hibázna. Bózsvári Bence egy picit lassan veszi ezt a kanyar, de ez még lehet egy jó idő. Nem láttam hibázni, őszintét megvalva. De most szabadul a fűtől. Nézzük az idejét, itt a célegyenes, vége, 10 percen kívüli, ez 2 perccel rosszabb az első ideje. Tehát nem ment kört, Magyarósi Dániel, Ladász Szabé próbálkozik, Bársony Máté lement, Hajdú Ákos följött. A Ladász Szabé még körön van, se Varga Dominik, se Hajdú Varga, se Hajdú Gábor. Se Hajdú Ákos most föl maradt a szerveren. És hát igen, itt azok bánták meg a legjobban, akik elrontották a legelején és kiléptek a boxba, és nem volt idejük fölérni a kvalira. Hát most kéne visszajönni, mert átlag warm-up már zárt edzés, és nem lehet. Ladász Szabi most megy végig, és nézzük milyen kört jön. 10. Ladász Szabi. A 8. 9.15-9.81-jel. Mikor lesz verseny? Hát gondolom warm-up után. Jaj. De mindegy, szóval már lassan itt van, szóval eredmény hirdetés. Én nyertem meg 8.12.283-mal, Ben Carroll a második, Boró Krisztián a harmadik, Kotenc Dani a negyedik, Szabó Pepe az ötödik, Pap Dominik a hatodik, Krosztus István a hetedik, Ladász Szabi a nyolcadik, Bózsvári Bence a kilencedik, Magyarósi Dániel a kilencedik, Hajdú Varga a 11. Hajdú Gábor a 12. Tirpák Ferenc a
Harmadik, Hajdú Ákos a 14., Varga Dominik a 15. és Bársony Máté a 16. helyre ért be. Nem sokára jövünk vissza, addig is viszont hallásra.
Mindjárt setupot nézem, az tökéletes. Nincsen semmi probléma, chat stop el van rendelve, és indul is a futam. Szóval én már kint vagyok a rajtrácsom. 23, illetve 22 másodperc múlva elrajtol az egész, és Ben Carroll, illetve Kotenc Dani, talán Szabó Pepe, de Szabó Pepe már kint van. Na most Ben Carroll is kint van, már csak Kotenc Danira várunk, ha jól látom. Igen, pontosan. De a 6. helyen állunk, nem tudom kicsodára, mert pont nem látszik. Ennyi. Kotenc Dani ki se jön, nem baj. És kigyőznek a piros lámpák. És elrajta lemezni ez a nagyon hosszú fel, lefullad az autó és le fog rajtolni Ben Carroll. Úgy, lerajtol Ben Carroll és nagyon jönnek a többiek a hátul mögött is. Kotenc Dani ért a Szabó Pepe. Szabó Pepe belül. És elfordul az elején egyszerűen, Kotenc picit megcsípte a pályaszélét. Bózsvári Bence már kilépett, hát gyerek, és támadom Ben Carrollt az első helyért. Ben Carroll belső íven van. Nekem meg talán külső sikerül körbeautóznom. És nincs meg! Nem, de lesoroltam valaki hátra, jól láttam, Kotenc volt, és mindig belül tartom bennek. Ajjújjújjúj, hát ez nagyon kevesen múlott. Közben hátul Szabó Pepe már a 3. és igen, Kotenc Dani ment lapájáról. Most Ben Carroll is elrontja, sőt Ben Carroll most a kanyar együttes rontja, és így belül tudok kerülni. De nem, kigyorsításon elmegy itt fék. Ben Carroll elrontja. Most talán be tudok kerülni mellé, de megvan. Óvatosan elfordulunk itt. És úgy tűnik, hogy Ben Carroll akkor most, illetve halálra fogunk csatákat vívni. Elég sokan, mintha nem indultak volna el. De én úgy látom, hogy szinte mindenki a boxba ragadt. Mondjuk nem mindenki, de azért elég sokan. És itt kell észre autózni. Itt ez a verseny. Na, Crost is már megszedte a chat stoppot, de valószínűleg kilökték. A hátsóbb régiókat nézzük. Lemaradt! Crost is már lemaradt a kezdésről, az igen. Igen, hát itt hátul előszeretettel mászták a dolgok. Attila, azt meg tudnád, hogy bekapcsolod magad irába és akkor kommentálni az eseményeket? Nagyon nem szerencsés az így, hogy most elővezetek és nem tudok semmit se hozzászólni. Hát nem szerencsés. De jó lesz. Zavarnak a chattel is, igen. Ez a legzavaróbb az egészben, azért van chat stop! 2 kerékre állt meg pillanatra, de aztán vissza tudtam hozni. Na ezért van chat stop, mert most is Pabdomi defektet kap, de ezt minek kell beírni? Egyszerűen nem értem, és felborulok és neki csapom a falnak. És igen, ennyi. És húz az autó. Hát igen. Egész a 6. helyig elég szépen mennek. Magyarósi, most ha jól látom, Ladás. Igen, most akkor Milyen valami? Ladás Szabi. Ladás Szabit. Próbálom visszahozni az első helyemet, de húz az autó jobbra, és így fog félni. Varga mindig kilép. Na és megelőzte Ladás Szabit, ugye? Magyarósi Daniel akkor megelőzte, szép volt. Na, most már következő áldozat jön. Pontosan. Igen, nagyon nem szerencsés elállított felfüggesztéssel menni. Már csak azért se... mindenki kilép, hát ez mi? Gyerekek, ez komolyan... Itt kommentátor vagyok, igaz, nem tudod véleményt mondani, de ez mi? De én ezt soha nem tudtam a fejemben helyre tenni, hogy egyszerűen, ha valakinek nem jön össze, akkor miért nem fordul meg és megy tovább? Minek kell kilépni? Egy ligában jelentkezik egy adott illető, akkor végig kell csinálni a versenyt, és nem azért kilépni, mert nem jön össze. Hát láthatjátok, én is... Mondjad? Szerintem most koncentráljuk. Igen, oké. Csak így ezt meg akartam mondani, hogy ez miért? Nem értem. Szóval a saját szemszögemből nézve Ben Carroll előttem van, és jobbra húzó felfüggesztéssel nehéz. Ben Carroll itt elnyúlik tőlem elég rendesen, mivel, hogy hívják van? Mivel de jobb a végsebessége, ugye végtempóra, illetve normál tempóra be lehetett az autót állítani.
Picit drifteltem. Na most Carolon hoztam legalább 5 ezen a kanyar együttesem. Jó tanács, a ladát soha ne verjétek oda. Nem tudjátok milyen rossz húzó felfüggesztéssel menni. Be lehet menni a boxba, igen kedves Fab Dominik. Miért ne lehetne? Egyelőre nem kérek a boxból, mert hogy a húz az autó akkor se. Vettem a igazából nem csak a felfüggesztés, mégis most Ben Carroll rám fog verni legalább 1 másodpercet az ENS-be. Nézzék meg a nézők, már 7 tized. És egyszerűen annyival jobban beállt az ENS-re, és igazából én azért is állítottam be kisebb végtempóra, hogy stabilabb legyen az autó az ENS-be. De a stabiliságnak a végsebesség okozza a kárát, hát... 2,2 tized. Hát 1,5-szel másfél másodpercre van tőled. Igen, de jobbra húzó felfüggesztéssel befoghat a bal első kerék, akármennyire van finomra hangolva a fék. És innentől kezdve ez a probléma ugye elő, Ben Carroll lelassult egy picit. És elrontja Ben Carroll, hoppá. Hoppá, hoppá. Amíg Carroll nem borul föl, az neki addig jó. Már csak azért is, mert egy az, hogy előttem van, 2 az, hogy nem húz az autója. Na de ezt a témát kiveséztük most már. Azt veszem észre rajta, hogy ő úgy vált vissza, hogy megnyomja a fék és egyből visszavált, mert befog a hátsó kerék elég rendesen. Hátam mögött valami nagy csatát látsz? Nem, akkor még előre kapcsoljunk, ugye 1-2, mert most úgy tűnik, hogy Carrollhoz én vagyok a legközelebb, és Carroll megint távolságát növeli velem szemben, ugye az egyenes állított autó előnye. Oké. Sajnos most egy jobb... Beülünk akkor az autódba, és akkor megnézzük, hogy... Oké. Most elnyúlt tőlem benne az egyenesnek köszönhetően. Határon kell autóznom, hogy tartsam a különbséget. És nekem igazából akkor nem is baj, hogy beszélek, mert tudok figyelni. És most jön egy-két... Habza még nem érti meg, hogy kell stoppon én. Ezt mindegy, hagyjuk. De tényleg nem vagyok, hogy hívják, versenyszervező, hogy én ezt elmondjam. Gondoltam, ez így alapvető. Vissza 4-et vett, elrontottam. Ben Carroll, ami nagyon kiegyensúlyozottam én a moddal. De azért többieket is mutassuk meg. Az nagyon kiszentítve volt, én úgy érzem. Láthatják a nézők, hogyha visszakapcsolnak ránk, Ben Carroll. Ha első helyre visszakapcsolunk, akkor láthatjuk, hogy most Carrollon hoztam. Ez annak köszönhető, de nagy végsebesség által lassabb gyorsulás. És így rá tudok érkezni rövidebb részeken. Minden, ezt lépnek közben, és nem mindegy.
Nem csak az egyik irányba húz a kocsim, vagyis jobbra, szóval a jobb kanyaroknál nincsen probléma. Most nagyon ott vagyok meg össze. 5/10. Amely egyenes részeken meg 2 másodpercet felemeli a különbségeket, szóval... Vagy itt kéne előzöm is elrontja! Viszont rosszul váltottam. De meg tudom őrizni. Tíz perc van hátra. Kinek? Karolnak nincs defektje. De viszont nagyon gyorsul rám. Az igen! Így nem ajánlatos előzni. Köszönöm. Most ez a bizonyos kanyar majd mindjárt, amit én elrontottam. Talán igen, most. Ezt a kanyart szélesre vettem egy kicsit. Egy nehéz kanyar jön. Ráfék. Jobbra el a kavicson. Kavics megint, utálom a kavicsot amúgy, mert nagyon megdobja az autót. Carol, hoppá hoppá rontott Carol. Meg elnéztem a sebességet. Most egy egyenes rész, mert nem fog annyit hozni rajtam szerintem. Szóval tényleg elnézést kérek emiatt a kis bakért, hogy most csak azt tudom kommentálni, ami elő van. Következő verseny lesz segédkommentátor is, vagy Zoltán képében, de nem ért rá. Ugye a család mindig az első, itt a magánélet. Aztán a kommentálkas szórakozás nem most Ben Carroll nagyon meg fog előzni. Erre készüljenek a nézők, hogy most egy akkora előzést láthattad, mint a tenger. Én most lassulok be, most lassultam be. Vasúti átjáró, full gáz, júj! Mégse, tévedtem. Aha, Carol jön. De nem tud egyelőre közlebb kerülni, bár közlebb került. Sokat hozott rajtam. Úgy Attila, addig kommentál... Szórakozó jöttem vagyunk, ugye? Attila, mondd meg, 5-en vagyunk a pályán? 5-en vagyunk a pályán a 14-ből, 13-ból. Katasztrófa. Nem hiszem el, ezt komolyan nem hiszem el. Igen, ez a pálya nagyon szétszaggatja, és el is rontottam. Ez a pálya nagyon szétszaggatja... Na. Mezőnyt, hát hosszú pálya. Jönnek a különbségek, Carol pedig szerintem hagyni fogom, hogy előzze, mivel annyival gyorsabb, hogy nem lehet egyszerűen felérni. 188, hiába világítasz, látlak, hogy jössz. Köszönöm. Na így, és akkor váltjuk vissza a pozíciót. Hát egyenes rész jön most, az a baj, egyenes részek jönnek. Majdnem visszafordító.
Ha magyarul siker, Dániel kilépett, a nagy visszatérő, neki ez nem jött össze. Igen, sajnos ez a pálya hosszú, megmutatkoznak a különbségek elég rendesen. Ha Tajti Zoltán kollégám nem fog rájönni a következő verseny, akkor én nem versenyzek. Bár én szeretnék, de nem fogok versenyezni, hogyha arról van szó. Szóval tényleg ez így nem járja. Ez a második, még egy kör van hátra szerintem. Igen, egy körünk még lesz hátra. Bankerol! Bankerol, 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 igen. A nagy végsebességű instabil autót eredményez. Illetve egy kis aggot, de az nem az autó okoz, hanem az internet. Laggol, Carol, laggol. 334-es ping. Most már lecsökkent szerencsére. Most 8-as, 6-os, tök jó. Szórakozik így velünk a ping. Júj! Oldalassan megyünk, jó van. Lass 2 másodperc lesz az előnye körülbelül Carolnak. Szóval valószínűleg én ezt elrontottam ezt a... Hogy hívják ezt? Nem, pont nem jut eszembe a neve. Áttételállítgatás. Pont rosszul csináltam. Stabilabb autó megvan, csak úgy lehagytak, mint a jó élet. És igen, és befogadta a futómű. Meg tudnék pörögni, de... Mármint úgy ért, hogy a különbség az megengedi a pörgést, de... Inkább az első helyet mennék. És utolsó kört kezdjük meg, valószínűleg igen, utolsó kör. És akkor így fog kiderülni, akkor most ki lesz az első és ki lesz a 10. 5-en vagyunk pályán, igen. Nekem ilyen szempontból semmi veszíteni valóm nincsen. Mondjuk van, de... Nem az első helyen megyek. Nem tudok Carolon annyit hozni. Szóval ezt ne essél, ha nem rontjál, akkor megnyerte. Na, hát Pepének úgy néz ki, hogy defektje van. Pepe defektet kapott, az szép. Vagyis nem úgy érte szép, hanem tudjátok, hogy értem. Hát Pepe. Pedig ő ott ment a 3. helyen, ha jól láttam. Bal első defektje van. Bal első, azt hiszem oda verte valahova. Nagy eséllyel, mert Nagyon lapos. nem mögötte se előtte nem volt senki, és az azt jelenti, hogy akkor Kotenzen így a 3. Banker út utolérem a kanyargós részen, köszönhető a kis végsebességnek. De... Ha nem tudom megelőznek, az ENS-ben ott fog hagyni. És valószínűleg ott fog hagyni, de hát... Második ENS a legrosszabb pontot. 2 másodpercet még tartja is. Na, igen. Ezt most veszem a legjobban az egész hétvégesen, ezt a kanyart. Ilyen jól még nem vettem. Ott vagyok mögötte nagyon. Nem akarok beszélni, elnézést. Kommenteled már le, Attila. Kérlek. És Bankerol! Elrontja! Ennyi! Ennyi! Ennyi és kint! A kerítésen kívül! Onnan nagyon nehezen fog visszajönni! Megtört a nyomás alatt! Megtört a nyomás alatt, elment az autó hátulja.
5 másodperc, 2 az utolsó egyenesben. Egyet a középsőben, hát akkor... Nem tudni. Lehet, hogy meg lesz, lehet, hogy nem. De most lehet, hogy gyorsabb lesz, mivel nem tehezek rá semmilyen nyomást. Csak rajtam van nagy nyomás. És az a probléma, hogy gyorsabb, mint... Folyamatosan érkezik meg rám. Az a rossz hírem, hogy lehet utol fog járni. Várjatok, itt az egyenesben 1 másodperc. A hátsóban 2. Ez azt jelenti, hogy 1 másodperc az körülbelül tőlem. A végére. Ha nem rontom el. Mert ugye ez elég egy hibafaktor, ha elront, akkor megelőz. De úgy, hogy nem tudom mit felőzni. Ez utolsó kör. De elront csak azért is, de nem, megfogtam. Ez egy nagyon nagy mák volt, ezt visszaértünk meg lehetne mutatni. És meg is érkezik rám 2,9 másodpercre. De ez nagyon nagy mák volt, szóval... Szóval ez A, igen. Oké, ez... Megint elrontom a váltását, nem igaz. Amikor az ember próbál gyorsan menni. Ott jön Ben Carroll, látom a visszapillantóba. 2,5, nagyon közel lesz. Egyenességén eszméletlen közel lesz. Innen, innentől kezdve, 5-ösbe föl. Hibázott Ben Carroll, és felborul. Összetört az autót. Összetöri. Nagyon igyekezett. Ájjjjjjjjjjjjj. De még mázlia van, akkor nem törte totálkára. Totálkára törte? Hát azt nem tudom, de keresztbe megy? De most megy. De most megy? Igen, elindult. Akkor nem törte totálkára, akkor szerencsé van. Quatenzani nagyon sok másodperc mögött, szóval... Igazából megvan a második hely neki biztosra. Bár első is attól, hogy én elrontam, mert... Utolérni biztos, hogy nem fog. Max elrontam. Hát P. Dominik, nem tudom milyen Dominiknak hívják. Szerintem nem tudom milyen billentyűzettel megy, mert nagyon össze-vissza jászkálnak a kerekek. Rossz nézni is ahogy. Igen, ebben a ligában minden segítség ki van kapcsolva, hogy a nők is örüljenek. Aztán billentyűzeten nem a legszerencsésebb ladázni. Lassan érkezünk az utolsó szektorhoz. Nem, abban vagyunk már, utolsó szektor vagyunk. Hamar fékezek. Ha semmiféle kockázatot nem vállalok. Nem is kell kockázatot vállalni, majdnem 3,5 másodpercre vezet. Mennyivel? 3,5 másodperc. 3,5 másodperc? Miről beszél? Ha mondom. 15-re gondolsz, remélem. Nem, most mutatta, hogy 3,5 másodpercre van tőled. Carroll? Igen. Lehetetlen, 14 másodperc van mögöttem. Elrontotta, nem láttad? Ez elég. Hát akkor bevaggolt. Ez a bug lesz, mert... Azért 3 másodperc nem lennék ennyire nyugodt.
Akkor most érkezek az utolsó pár kanyarhoz. Én úgy érzem, hogy ez főleg mázli volt, de meg tudtam tanulni a pályát szerencsére, és akkor itt hasznosítani tudtam ezt a tudást, amit itt fel tudtam használni. Elnézést a kommentálás, tehát a csapangomat, illetve az előttem lévő bankerót kommentáltam. Következő futam, ez javulni fog, ez 100%. És az is biztos, hogy meg tudom nyerni a Makverki nagy díjat. 18 km/h 3 kör. Áj, ez az! Mögöttem Ben Carroll, aztán Kotenz Dani, Szabó Pepe és... most nem tudom milyen Dominik. Így mi? Magyarul, igen, és nézzük, Ben Carroll a második helyen, aki egy hibának köszönhetően dobta el. Ő nagyon szépen jött. Kotenz Dani a harmadik lesz. Bozsvári Bence és Krosztics István diszkvalifikálta a játék. Hajdú Gábor pedig felfüggesztés problémák miatt esett ki. És Kotenz Dani jön a harmadik helyen. Ő túlélte ezt a pályát, és gyönyörűen megcsinálta. Ennyi! Szabó Pepe a negyedik helyen. Eléggé füstölősen, de jön. És Pap Dominik pedig összetörte? Lehet összetörte a kocsit. Az csúnya lenne. Nem! A benzin kifogyott. Kifogyott a benzin a Pap Dominiknak. És 5. helyet dobott el ezzel. Egy sima 5. Ilyen hibák. De amíg várjuk Szabó Pepének egy defektje van, én azt elmondanám, hogy én nagyon nem vagyok megelégedve ezzel a ligával. De véltek innen. Mivel kilépnek az emberek, és ez kajak, most ez miért? Miért kell kilépni? Nem értem, én nem lehet végigmenni. Például megforog egy ember, vagy úgy ösztöri, hogy javítható legyen, akkor miért nem megy tovább is fejezi be? Azt mondja, hogy valaki nem első, attól nem kell kilépni. Meg lesz kérdezve. De... majd kiderül. Következő verseny egy 2,1 kilométeres pályán lesz jövő hét szerdán, ami rövidebb sokkal, mint az a pálya. Ott el fognak tűnni ezek a nagy különbségek, de ezen a pályán azért jöttek elő főleg. De beér, itt van, most jön a célba. És... megáldogál. Nem áll meg. Kilépett, úgy van. Tehát én, Ben Carroll, Kotenz Dani, Szabó Pepe, első, második, harmadik, negyedik helyen, akik kiestek, Pap Dominik, Magyarósi Dániel, Hajdú Gábor, Ladász Szabi, Varga Dominik, Tilpák Ferenc, Hajdú Varga, Krosztus István és Bozsvári Bence, hát... igen. Szóval... és jó pár ember bannolva lesz, azt írta az igazgató. Szóval köszönjük szépen a figyelmet, még hogy egy kicsit szokatlan is volt ez, de köszönjük szépen a megnézést. Egy hét múlva jövünk most már jobb közvetítéssel, Numenó, nem tudom milyen pályán. Köszönjük szépen, viszonthallásra, viszonthallásra. Holnap csütörtök. Semmi nem lesz holnap. De tényleg, igen, SKR, de... igen, SKR lesz, az a lényeg. Én ott is indulni akarok. Valaki lesz kommentátor, akkor jön. Varga István, igen, pontosan, ahogy mondod. Szóval köszönjük szépen a figyelmet, viszontlátásra, egy hét múlva újra jövünk a következő pályavét a HF Ligában.